Asbolt Szilviának hívnak, 40 éves elmúltam, lassan 41 leszek, van egy 16 éves nagyfiam, van egy férjem, akivel boldog házasságban élünk. Az Infóparkban dolgozom, a Plazma Központban, mint asszisztens és recepciós. 20 éven keresztül kórházban dolgoztam, amit én nagyon szerettem, jó sok évet lehúztam intenzív osztályon, meg dialízis állomáson, ugye ott krónikus betegekkel kellett dolgozni, és ugyan nagyon szerettem, de nagyon elfáradtam benne, és szerettem volna váltani valami nagyot. Szerettem volna egészségügyen belül maradni, de tehát én már vágytam arra, hogy valami nem betegágy mellett, hanem valami más jellegű munkát csináljak, és akkor így jött az ötlet, hogy akkor esetleg megpróbálom itt. És hála jó égnek nagyon jól bevált, mert nagyon szeretek itt lenni. Én ide minden úgy jövök be dolgozni, hogy örömmel, nem pedig úgy, hogy nyűg a munka. Tehát én ezt így imádom. Imádom a donorokat, a kollégákat, tényleg nagyon jó hangulat van. Hát igazából a donorokkal való viszony, az, hogy most ez esetleg mélyebb barátsága alakul-e, ez ugye nyilván egy folyamat, ide járnak egy héten egyszer vagy kétszer plazmát adni, azért egy órát itt töltenek bent, tehát hogyha mondjuk az embernek van ideje, akkor szívesen beszélget velük mindenféléről, akár a magánéletükről, akár a suliról, hogy ZH-juk van éppen, vagy bulizni voltak, vagy szerelmi bánatuk van, és ezek a beszélgetések egy idő után nyilván az én életembe is belekérdeznek, az, hogy férnél vagyok-e, van-e gyerekem, szoktam-e járni bulizni, és hát gyakorlatilag ezek így alakulnak ki. Nekem van innen olyan donor, akivel itt ismerkedtem meg, és mi nagyon jó baráti viszonyban vagyunk, tehát mi összejárunk konkrétan. És most kaptam egy meghívást decemberre egy nagy családi programra, egy disznóvágásra, aminek egyébként nagyon örültem, mivel én vidéki vagyok, ugye nálunk ez gyerekkoromban elég gyakori volt, hogy disznót vágtunk, viszont most mióta Pesten lakok 20 éve nem vágtunk ugye malacot, úgyhogy én ennek nagyon örültem, és el is fogadtam a meghívást, és el is fogok menni. Hilbert Ödön vagyok, 130-140-es plazmaadó vagyok. Szilvivel hamar barátságba kerültem, és kiderült, hogy nagyon sok mindenről tudunk beszélgetni. És most úgy gondoltam, ő is mondta, hogy mennyire szereti, meg felköltözött vidékről Pestre, és hiányzik neki ez a vidéki hangulat, és így úgy gondoltam, hogy akkor jó lesne neki, hogyha elhívnám disznóvágásra. Amikor egyszer jöttem plazmát adni, láttam, hogy ő is fel van szúrva, meg is kérdeztem tőle, hogy hát te, hogy most miért? És akkor mondta, hogy ő is segít a gyógyszergyártásnak, hogy ő is leadja a plazmáját, és akkor így egy kicsit még kötetlenebben tudtunk beszélgetni, rákérdeztem olyan dolgokra, amit mástól nem mertem. Nem csak asszisztens vagyok, hanem donor is. Az első plazmaadásom, az megmondom őszintén, hogy abból adódott, hogy kíváncsi voltam, hogy milyen a másik oldalon ülni. Hogy ez fáj-e, a szúrás fáj, milyen érzés, amikor az embernek mondjuk 4 decibélre kint van egy harangba, hogy egyáltalán, hogy ez milyen érzés. És hát egy körülbelül 3 hónapja dolgoztam itt, amikor azt mondtam, hogy most már vettem a bátorságot, és én is oda feküdjek, és megmondom őszintén, hogy nagyon izgultam, és abszolút semmilyen negatív hatással nem volt az én szervezetemre. Most már elmondhatom magamról, hogy több mint 100-szoros plazmaadó donor vagyok, és mindamellett meg egyébként meg jó érzés, hogy segíthetek ezzel olyan embereknek, akiknek szüksége van rá. És egyébként saját magamra is fordítom viszont ezt a dolgot, mert amit ugye az időért kap az ember donordíjazás, azt én például a saját egészségembe visszafektetem. Én ebből járok például kondizni, ami nagyon jó. De egyébként én azt látom, hogy a donorok meg örülnek, amikor az asszisztensek, meg nem csak én vagyok itt olyan asszisztens, aki plazmát ad, hanem más is, és ezt kifejezetten egyébként szeretik, mert azt látják, hogy egyrészt tényleg ez egy teljesen biztonságos dolog, mert
nem történik semmi olyan az emberrel, ami káros lenne például, és ez szerintem nekik megnyugtató, hogy azt látják, hogy igen, a Szilvi is itt fekszik, meg a Bea is itt fekszik, és igen, amikor megmondom, hogy már én több mint 100-szoros plazmaadó donor vagyok, akkor igen, azt mondják, hogy fú, hát akkor még nekem 25, és akkor már utolérlek. Tehát ilyenek vannak, igen. Ezt szeretik a donorok, amikor ott fekszünk közöttük.